decorations of red on a green Christmas tree. Tisztelt hölgyeim és uraim, kedves gyerekek! Szeretettel és tisztelettel köszöntök mindenkit Szekhalomváros adventi ünnepén, a negyedik gyertya meggyújtásán. Most már tényleg csak néhány nap van hátra karácsonyig. 8 évente jön el úgy a karácsony, hogy december 24-e advent utolsó vasárnapja, és egyben szenteste is. A gyakorlat ilyenkor az, hogy aznap délig még advent utolsó vasárnapja van, déltől pedig már a szenteste előkészületei zajlanak. A negyedik gyertya színe ismét lila. Csak úgy, ahogyan az az elsőé és a másodiké volt a hagyomány szerint. Ez a gyertya az utolsó az adventi koszorún. A szeretetet, valamint keresztelő Szent Jánost szimbolizálja, aki erre a csodálatos emberi érzésre támaszkodva hirdette Jézus eljövetelét, megnyitva felé az emberek szívét. Mint azt nagyon sokan tudják önök közül, a Szekhalmi Tildi Zoltán általános iskola 8. B-osztályos tanulói advent első gyertyagyújtásánál arra kérték önöket, illetve Szekhalomváros lakóit, hogy egy-egy doboz ajándékkal segítsen Szekhalomváros, illetve hát az ő osztályuk is, az arra rászoruló családoknak. Itt szeretném elmondani, hogy 276 doboz ajándék gyűlt össze, és ezt az ajándékot rábíztuk a családsegítő szolgálatra, ők lesznek azok, akik a megfelelő helyre eljuttatják ezeket az ajándékokat. Én ezúton is szeretném mindenkinek nagyon nagy szeretettel megköszönni azt az összefogást és azt a lelkesedést, amellyel pártoltuk a 8. B-osztály elhatározását. Egy nagy tapsot kérnék szépen a 8. B-osztálynak. És ebből az alkalomból kifolyólag az utolsó negyedik gyertya meggyújtására felkérném a 8. B-osztály képviseletében Csordás Edinát és két fiatalembert, hogy gyújtsák meg ezt a negyedik gyertyát. Köszönjük szépen! És a 8. B-osztály jó tettét Váci Mihály versének soraival szeretném megköszönni. Osztani magad, hogy így sokasodjál. Kicsikhez hajolni, hogy így magasodjál. Hallgatni őket, hogy tud a világot. Róluk beszélni, ha szólsz a világhoz. Széjjel szóródni, eső a homokra, sivatagni reménytelen dologra. S ha nyár se lesz tőled, s a táj se zöldebb, patakká gyűjt a mély, sokat isznak belőled. Most pedig az adventi koszorún világító gyertyák fényében gyönyörködve, kérem önöket, hallgassuk meg Balázs Csongor a Jókai Színház színművészének előadásában, először Berecki Zoltán Legyen hó című dalát, majd ezt követően a Karácsonyi álom című dalt. Kérem, fogadjuk őt nagyon nagy szeretettel. Kinn a rengeteg mínusz röpköd, benn a kályha lágydal cümmög, hát csak essen 1 méter hó. Nekünk jó, nekünk jó, nekünk jó. Ha esni fog álló éjjel, melegével jól kibélel, majd a pattogó kandalló. Legyen hó, legyen hó. Kinn a hóvihar jócskán tart, én a búcsút úgy halogatnám. Mégse fázom az úton majd, csak most ölej át igazán. A tűz kihunyt már, de mindegy, elköszönni tőled nem megy.
hisz te szeretsz ez észbontó. Nekünk jó, nekünk jó, nekünk jó. Kint a hóvihar jócskán tart, én a búcsút úgy halogatnám. Mégse fázom az úton majd, csak most ölelj át igazán. A tűz kihúnyt már, de mindegy, elköszönni tőled nem megy. Még a szerelmem így forró, legyen hó, legyen hó, legyen hó. Utazás, száguldó táj, hó fötte fákra, titkos fény száll, gyorsan fogy az út, már otthon jársz, otthon, hol várnak, készülnek rád, sok régi emlék, sok régi hang, köztük most újból kisgyermek vagy, ez az ünnep legyen úgy szebb, ahogy álmodban látsz, egy új világ, hol teljesül, mit vársz. Egy éjjel tele fénnyel, mikor szikrázik a hó, egy új lap, melyre bármi írható. Messze valahol régi dal szól, ismerős dallam egy elmúlt korból, hol nem volt rohanás, csak nagy békesség. Jó volna hinni, hogy létezik még sok régi emlék, sok régi hang. Köztük most újból kisgyermek vagy, ez az ünnep legyen úgy szebb, ahogy álmodban látsz, egy új világ, hol teljesül, mit vársz. Egy éjjel tele fénnyel, mikor szikrázik a hó, egy új lap, melyre bármi írható. Sok régi emlék, sok régi hang, köztük most újból kisgyermek vagy. Ez az ünnep legyen úgy szebb, ahogy álmodban látsz, egy új világ, hol teljesül, mit vársz. Egy éjjel tele fénnyel, mikor szikrázik a hó, egy új lap, melyre bármi írható. Ez az ünnep legyen úgy szebb, ahogy álmodban látsz, egy új világ, hol teljesül, mit vársz. Egy éjjel tele fénnyel, mikor szikrázik a hó, egy új lap, melyre bármi írható. Egy új lap, melyre bármi írható. Egy új lap, melyre bármi írható. Nagyon szépen köszönjük Balázs Csongornak, a Jukai Színház színészének ezeket a kellemes karácsonyi hangulatot már megidéző dalait. Fogadjanak most tőlem így zárásként egy verset. Móra László, Karácsony édes ünnepén. Legyen ma templom minden ember szíve.
melyben a lélek szárnyat bontogat. Karácsony édes ünnepén legyen imádság minden gondolat. Legyen ma templom minden ember szíve, s legyen a templom tiszta, szentfehér. Karácsony édes ünnepén Istennek tetsző legyen a kenyér. Szálljon szívünkbe áldott akarat, ez kösse egybe mind a kezeket, karácsony édes ünnepén te légy vendégünk, jóság, szeretet. Akinek könnyet osztogat az élet, és kín a napja, kín az éjjele, karácsony édes ünnepén ne fuss előle, ó, beszélj vele. Testét takard be, s enyhítsd sok sebét. Ó, lásd meg, tudd meg, testvér ő veled. Karácsony édes ünnepén a szíved szépül, őt ha öleled. Az ember szívek örök élő őre, tegye ma össze mind a kezeket. Karácsony édes ünnepén maradj vendégünk, jóság, szeretet. Így karácsony idején álljunk meg egy kicsit, és adjunk hálát, hálát azért, amink van. A családért, a barátainkért, és éljünk, éljünk, ne féljünk. Merjünk örülni, és csináljunk minél több közös programot azokkal, akiket szeretünk. Adjunk élményt egymásnak, közös időt, legyünk együtt, fényesítsük egymás lelkét. Ezekkel a gondolatokkal kívánok Szeghalomváros polgármesteri hivatala és minden dolgozója, valamint a képviselőtestület nevében békés, boldog, szeretettel teli karácsonyt mindenkinek. Köszönöm szépen, hogy újra itt voltak velünk. És arra kérem önöket, hogy ne siessenek még haza, hiszen még egy csomó mindent lehet akár vásárolni, kóstolják meg a sajtot, igyanak egy kis jó forralt bort, vagy egy kis teját. Legyen további szép estéjük!